Sziasztok! Ma mutatok két olyan felületet, ahol a profil képeteket tudjátok profi szintre emelni. Két nagyon egyszerű felületről van szó, ahol ezt ingyenesen tehetitek meg. A linkeket majd a videó megjegyzésében találjátok. Az első az Profile Picture Maker néven fut, by PixArt. Mutatom is, tehát itt feltöltitek a kiválasztott képet. A kép alatti csúszkákkal tudjátok kicsinyíteni vagy nagyítani, illetve elforgatni a képet, és itt a háttéren tudtok még dolgozni, tehát tudtok valamilyen színt beállítani, illetve beállíthattok gradienst. Igen, azt nem mondtam, hogy ugye itt automatikusan megjelenik, hogy a hátteret törölje, a kép mögötti hátteret. Most átkattintottam a textúra tabra, a textúra tabon én különféle háttereket vág be a kép mögé. Ebből nagyon nagy a választék, ahogy látjátok. Maradjunk ennél. Itt még lehetőség van valamilyen keretnek a beállítására, hogy legyen szürke, és annak a vastagságát tudjátok állítani. Ha elégedettek vagytok a képpel, akkor a download gombra kattintva egy kattintásra PNG formátumban le tudjátok tölteni a képet és felhasználni. Akár LinkedIn-en, vagy amilyen közösségi média felületen szükség van rá. Ez az egyszerűbbik felület, illetve van egy másik, ez a Free Profile Pic Maker néven fut. Töltsük fel ide is az alapfotónkat. Majd rögtön generálja a felület a háttérképet hozzá. Ez az első három opció, ezek újak, ezek a mesterséges intelligencia által generáltak, ezek nem használhatóak ingyenesen, viszont itt alul már is látjátok, hogy automatikusan belettek vágva hátterek a képünkhöz. Tehát ezt már így le tudjátok tölteni, ha tetszik valamelyik, illetve további szerkesztési opcióra van lehetőség itt erre a ceruzára kattintva. Na most itt tudtok még gradienseket választani, ugyanúgy, ahogy az előző képnél, illetve ez a másik opciónál lehetőség van arra, hogy tehát ne csak kör alakú képet töltsünk le, hanem mondjuk négyzet alakút, vagy enyhén kerekített, vagy erősen lekerekített szélekkel legyen a kép. Most maradjunk a körnél, illetve itt még vannak ilyen kreatív hátterek, tehát ez a mix, ez volt ugye az alapvető lista, a kreatív alatt találtok még itt ilyen érdekes háttereket. Na most én rákattintok itt, hogy ezt a képet szeretném tovább szerkeszteni, akkor még van lehetőségünk itt kicserélni a fotót, ha mégsem tetszik, árnyékot adni a képnek, különböző filtereket beállítani, tehát mondjuk legyen ilyen enyhén szürke árnyalatos a kép, tudtok nagyítani, elforgatni, tudjátok a fényerősséget beállítani, a kontrasztot, szaturációt és a többit. És ha elégedettek vagytok a képpel, akkor azt egy kattintásra szintén le tudjátok tölteni PNG formátumban. Remélem tetszett a videó, amennyiben igen, lájkoljátok, illetve kövessétek be a csatornát. Köszönöm a figyelmet, sziasztok!